Na, hát sziasztok! Ez itt újra a Syncpro lenne egy új játékkal, a Don't Starve Together-rel, az éjsötét Istával iszonyattal. Na, hát sajnos még nem tudok játszani, mert ez egy beta verzió lenne, de bárki, aki tud játszani online, szóval megszerzem a legújabb verziót, vagy azt, amelyikkel ő játszik, és játszhatunk együtt. Na most, lássuk a játékot. Csináljunk egy saját szervert, mert ez elvileg multi lenne. Na. Szóval mégis valaki kiderülne, hogy tud jönni. Csatlakozzon. Szerver név. Gyertek! Elvileg már játszottam egyet vele. És kezdjek újat? Kezdek újat! Itt elvileg ezeket be lehetne állítani, de nem piszkáljuk. Alapbeállításokkal fogjuk nyomni. Jelszó nélkül be tudtok lépni. És lássuk is. Elég érdekes egy játék. Nekem azért egész tetszett. Válasszunk karaktert, nézzük mik vannak. Van itt ez a piromániás kislány, ahogy ránézek. Itt van ez a vasember, valami Windows 78 vagy VX 78. Itt egy könyvtáros néni. Egy erőemelő. És az alapkarakter. Hát, mi menjünk az alapkarakterrel. Na hát itt legalul lássuk, hogy mink van. Jobb oldalt fölül lehet látni azt, hogy az életünk, a gyomorszint, az agyi sorvadás, hogy éjjel van-e vagy nappal. Itt bal oldalt vannak a barkácsolások. Ja. Na most igen, így beszél. Elég érdekes. De az a lényeg, hogy azért nyávog, mert nem tud fát vágni. Mivel nincsen baltánk. Ahhoz kell kő, amit találtam is. Kaját is. Ó, de jó. Csak így gyűjtögetni kell, és túl kell élni. Csináljunk is. És látjátok, meg van a fejszer is, lehet vágni. És akkor ezt így a szóköz folyamatos lenyomásával lehet gyorsítani a dolgokon. Ha folyamatosan nyomom, most csak azt nyomom. Szaladgál mindenfelé, és szedi a cuccokat. Úgyhogy ez kellett a tűzhez most, az ilyen kis növények. Ó, jó, elég nehéz volt kitölteni. Ne gyűjtsünk még kaját. De már úgy látom, délután van, lassan esteledik. A virágokat gyűjteni kell, mert elvileg, ha tudok csinálni egy virágkalapot, akkor nem fog sorvadni az agyom. Mert utána meg halucinálunk, meg démonokat látunk, úgyhogy ez nem lenne jó. Még odáig nem jutottam el, szerencsére. Lássuk, még vannak még.
Kisvákat hagyjuk még megnőni, hát. Nem vagyunk természetgyilkosok. Na igen. Ez egy pókgubó lenne, ami jó, hogyha a társunkat fel akarjuk éleszteni. De igen, ilyen pókok jönnek ki belőle, ezzel ütöttem meg. Talán egyet végig le tudok győzni. Gyerünk, hajj már meg! Ez mi? Gyomor lenne. Na, este van. Van répa. Majd le lehet telepedni, lehet házat építeni. Elég sok mindent lehet. Ahhoz képest elég gyatra egy játéknak néz ki, de ahhoz képest nagyon sok minden meg van benne csinálva. Úgyhogy elég érdekes, de ez szerintem multiban, hogyha többen játszák, sokkal jobb. Úgyhogy ezzel mondom, hogy bárkivel szívesen játszok. Megmondja, hogy melyik fajtával megszerzem, és játszhatunk. Figyelni kell, mert ha éjfél körül fogunk járni, akkor hihetetlenül sötét lesz. És akkor, ha nincs tűzünk, akkor meg is halunk. Szerencsére már tudok tüzet csinálni, csak még gyűjtögetek. Mozgott a fa? Ja, megijesztettél, ezzel most kiváglak. Nyilván sírkő. Ó. Látjátok, így lehetett csákán csinálni. Nyúlüreg, aha. De úgy látom, mindjárt éjszaka, úgyhogy jaj. Na, addig még éjszaka van, bányásszunk egy kicsit. Van aranyom? Na. Ez pontosan mire jön? Na hát akkor, ha már... Ó, nagyon sok mindent kaptunk, úgyhogy úgy döntöttem, hogy ide fogunk letelepedni. Lehet nem pont ide kéne, de... Nézzük. Na, van virágkoronám. Yeah! De úgy látom, éhes vagyok, úgyhogy... Na hát, sziasztok! Hát, bocsi, hogy itt félbe maradt a videó, de... Sajnos túl hosszú lett, úgyhogy megint félbe kellett vágnom, úgyhogy... Most ott ide fogok tenni egy órát. Na de az a lényeg, hogy akinek tetszett, nézze meg a folytatást. Itt van a linkje a leírásban, és... Ha tetszett még ez a videó, lájkoljátok, ha nem, diszlájkoljátok, ha tetszik, amit csinálok, iratkozzatok fel a csatornámra, ha szeretnétek vele játszani, vagy velem játszani, írjátok meg, majd találkozunk a következő videóban. Sziasztok!